Mint a határtalan csillagvilágban, minden vagy nagyobb, vagy kisebb részekre szakad, s magában egy egészet alkot. Napok, planéták, s amit mi nem látunk. Úgy lefelé a legkisebb is részekre oszlik, s megint egy egészé összesedik. Csepp, gyümölcs, a legkicsinyebb férgek ökonómiája. Ez a természet rende. A részek támadnak, múlnak, minden forogva mozog. Egymást váltja az örök romlás, s teremtés. Újból vén, vénből új lesz, s csak az egyetem örök. Úgy az ember, akármilyen vadállapotú legyen is, társalkodik, s az egész emberi nemzetekre, nemzetségekre, házastársakra ágzik. És éppen az, ami lélektelen testekben attrakció, repulzió, az a nemzetekben a hon szeretete, s védelme. Mélyebben fekszik azért lelkünkben, mint sokan gondolnák, azon ki nem mondható édes aggodalom, mely anyaföldünkhöz vonz, s mely a halandó port félistenné magasíthatja, s lelki rothanat jele, hol a természet ezen szent törvényi ki vannak már törzsölve. S nem különben, mint a kiégő üstök csillag iszonyú forgásában se határt, se utat nem tart, de mint átok a végtelen üregben maga magát emészti, s napszisztémákat rendít meg, úgy bolyong cél, s törvény nélkül a hazátlan. Hív jobbágyokat csábít el, megelégedett polgárban nyugtalan bizalmatlanságot önt, s végre maga kétségbe esvén nem ritkán önkezivel végzi örömtelen életét. S mindezek után hány dicsekedik mégis azzal, hogy kozmopolita. Gyengeség, hiba halandótól elválhatlan, de azokkal kérkedni az elromlottság legmélyebb lépcsője. Hol a szemérem eltűnt, ott az élet minden bájainak vége. Szerencsére sok olyast beszél, amit maga sem ért, s olyannal dicsekedik, ami gyalázatjára válik. A kozmopolita tágas szívűnek tartja magát, s így jobbnak, mint másokat. Ő minden embertársit hordozza szívében, midőn a patrióta főképp csak a hazafiait. Ő magas értelműnek képzeli magát, mert minden régi szokáson, bévett ítéleten áthág, egyszerre keresztény, török, ateista lehet, s kaméleoni ügyességgel szabhatja magát a körülállásokhoz, a hasznoshoz. De így tehetség áltermészet, s többnyire igen sok vagy baltudománynak éretlen és savanyú gyümölcse, s az emberből, ki minden sajátságát elveszti, oly csúfot tesz, mint nevetséges a szelíd farkas, s kacajra méltó a láncon idomtalanul táncoló medve, s csúfa legvékonyabb vesszőtől is rettegő kalitkás oroszlán. Igaz, hogy hazánk most nem igen van divatban, s a külföld alig tudja, hogy vagyunk. Mintha valami kútfenekén ülnénk, se lelki, se testi produktumainknak nincs híre. Igaz, hogy sok, émelygető hízelkedési, s határ nélküli harsány magasztalási által nekünk, minden jó szándéka mellett is, több kárt okozott, mint legdühösbb ellenségünk minden ügyességével tehetett volna. Igaz, hogy sok, annyi káposzta, juhászbunda, s pipaszagot, s többefélét kevert nemzeti szellemünkbe, hogy a gyengébb rész egy ideig szinte szégyenli a magyarságot, s jobb ízlésűnek, s pallérozottabbnak tartá magát, ha külföldi esedett. Amit igen természetesnek látok, s megint azt tanácsolom, inkább magunkban keressük a hibát, mert minden hazafiságunk mellett se tapsolhatunk bizony teszem a szegedi sárnak, hortobágyi vidéknek, pesti körzetnek, Duna partjainak, szennyes teátrumának, csömörindító, utonálló, számtalan kuldulóinak, stb. S hogy ilyeseket minden erővel szerettetni akartunk, s szinte magunkra fogtuk, hogy szeretjük, legfőbb oka a magyarság divatlanságának. De azért, mivel ezeket mondom, ne bátorodjék neki a kozmopolita, ki tudom utazásiban sokkal szebb intézeteket is látott, s ne higgye, hogy vele valaha egyértelmű lehessek. Ő így okoskodik. Jól lehet magyar vagyok, de azért angol, s francia is, stb. Lehetek. Mindenütt a tökéletest szedem, s a hiányost otthagyom, s az egész föld kereke enyém, s hazám. Más szavakkal ez annyit tészen. Én feleségemet híven szeretem, de másét is. Hazám drága, de másnak honja is. S így, ha feleségemet meguntam, elhagyom,
Kiváltha szebbet látok. Háborúban pedig az erősebbel tartok, s ha győz hazám, heves hazafi, ha pedig meggyőzetik, minden kis előítéleteken túlemelkedett világpolgár leszek. Így cselekvő mód, meg kell vallani, előmenetelre a világon igen ügyes, stán hasznos is lehet, de nem éppen legnemesbb. Már én másképp látom a dolgot, s úgy hiszem, hogy csak honosi s övéi közt élhet meg elégedetten az ember. Ha már egyszer körülnézte a világot, s létének dele elérkezett, s mennél hátrább van hazája, annál inkább tartozik annak elővitelén fáradozni, mint a jó rokon éppen akkor marad leginkább odahaza, midőn otthon legszükségesebb, s közel a veszedelem. S hogy nincs oly ürügy, mely minden időre való kivándorlást megbocsáthatóvá tehetne abban, ki hazája számos ajándékit vevé, mert anyaföldét elhagyni nem egyéb, mindazt elárulni. S hogy végre, ha már minden életiskolán keresztül mentünk, semmi sem oltja el megelégedési szomjunkat, mint néhány élő honosig megbecsülése, s utóink áldása. S boldogabb a hottentot, s kakerlák faja belei közt, mint a természetlen világpolgár Londonban, Párizsban, mert ő mindenütt, még a legnagyobb sokaság közt is mindig csak idegen.